A plejádiak elmagyarázzák a Földbolygó jelenlegi energetikai helyzetét, és tájékoztatnak arról, hogy mi vár ránk az új 2024-es évben. Üzenet a plejádi lényektől a 2024-es új évre. Kedves fény hírnökei! Nagy megtiszteltetés számunkra, hogy Pavlinának köszönhetően elkísérhetünk benneteket. Megtiszteltetésnek és egyben kötelességünknek érezzük, hogy fontos információkat osszunk meg veletek, amelyeket tudnotok kell. Ezek az információk segíteni fognak nektek megérteni bizonyos helyzeteket, amelyeket tapasztalhattok. Segíteni fog nektek megérteni azokat az energetikai körülményeket, amelyekben emberiségként találjátok magatokat. Ez év őszi heteiben több ezer évnyi manipuláció után bolygótoknak sikerült kiszabadulnia azokból az idővonalakból, amelyeknek célja az volt, hogy a Földbolygót visszadobják a rabszolgaság és a rabság egy újabb időszakába. A kozmikus körülmények, a kitágult tudatosság és a hatalmas számú emberi egyén fényintenzitása hozzájárult ehhez a felszabadulási folyamathoz. A Földön kívüli békeszerető civilizációk megnövekedett száma segített és segít ebben a folyamatban. A Földbolygó felszabadította magát, és a pozitív energia és a pozitív jövő felé vezető útra lépett. Valódi időeltolódás történt, amit biztosan érezni fogtok a lelketekben, elmétekben és testetekben. Repedések jelennek meg az idő elemében. A tér kezd megsokszorozódni. Új dimenziós terek jönnek létre a jövőtök számára. Testetek, akárcsak földbolygótok több ezer éves manipuláció után képes elnyelni a környező bolygók fényfrekvenciáit. Alig néhány héttel ezelőtt a földbolygó úgynevezett energetikai karanténban volt. A kozmikus frekvenciáknak nem volt teljes hozzáférésük hozzá. Végtelenül hosszú idő után csakráitok most abszolút kapcsolatot tapasztalnak a környező bolygók energiájával. Kérjük, ne lepődjetek meg, ha csakráitok egyre gyorsabban és gyorsabban engedik el azokat a problémákat, amelyeket számos előző életetekben hordoztatok. Ne lepődjetek meg, ha számos életproblémátok vagy életproblémáitok tisztulása néha sűrűn és gyorsan jön. Csakráitok, a kozmosz kapui, azonban a teljes kozmikus frekvenciák hosszú távolléte után újra éledni akarnak, és újra kapcsolódni galaxisotok energiájához. Naprendszeretek környező bolygói is visszatérnek eredeti rendjükhöz és fénymátrixokhoz. Nem csak a ti földbolygótokat manipulálták a sötét erők. Naprendszeretek néhány szomszédos bolygóját is manipulálták. Jelenleg egy kolosszális tisztulás és egy kolosszális korrekció van folyamatban, amelyet a békeszerető, földön kívüli civilizációk támogatnak a kozmikus erők és kozmikus törvények segítségével. Szintén számtalan fénylény és fényfrekvencia hozza isteni rendbe bolygótokat és a titeket körülvevő bolygóvilágot. A Földbolygónak a mesterségesen létrehozott mátrixból való kilépésének köszönhetően a kozmikus tanács lehetővé tette földön kívüli civilizációk és fényteljes, magasan fejlett lények számára, hogy ezekben a hetekben telepítsék és aktiválják a világító szent geométriát a Földbolygón. A szent geométria vagy
szignatúra, amely fénnyel teli körökből áll, az alapvető és támogató szignatúra, amely az egész világegyetemben megtalálható. Ez a tudati adatbázis, amely mindennel kapcsolatban van, és az isteni központi intelligenciából származó minden információt hordoz. Minden információ ezeken a körökön keresztül kerül továbbításra. Minden kozmikus tudás bennük található. Ennek a fénylő aláírásnak, a telepítésének és aktiválásának köszönhetően, amelyet úgy képzelhetsz el, mint az élet virágának aláírását, amely végtelen számú körből áll. Nagyon hamar érezni fogjátok a kapcsolatot a naprendszerrel, a galaxissal és a kozmos végtelenségével. Kapcsolatot fogtok érezni a tudással, kapcsolatot a központi forrás fényével és szeretetével. Kapcsolatot fogtok érezni önmagatokkal. Az optimális kapcsolat ehhez a fényteli aláíráshoz a szíveteken keresztül jön létre. A szívetek szent terén keresztül. A tiszta szíveteken keresztül érezni fogjátok a kapcsolatot mindennel, ami lényeges. A szent geométria telepítése és aktiválása a bolygón már folyamatban van, és legkésőbb 2024 tavaszi hónapjaira be is fejeződik. Ezért szeretnénk felhívni a figyelmeteket arra, hogy lehetőleg mindenki tegyen hivatalos búcsút minden negatív dologtól, és minden olyan programtól, amely akadályozza a kozmosszal való kapcsolatotokat az év végéig. Ezzel a hivatalos búcsúval, vagy ezzel a rituálisan, energetikailag lezárhatjátok ezt az emberi évet, megáldva azt, és a fény energiájához való új kapcsolódással léphettek be az új 2024-es évbe. A szent geométria telepítése és aktiválása után a Föld energetikailag összekapcsolódik az isteni, kozmikus renddel. Ez azt jelenti, hogy az emberek és az emberi közösség rendszerei is gyorsított ütemben kapcsolódnak majd az isteni rendhez. Még világosabban felismerhető lesz, hogy ki csatlakozott a kozmosz pozitív törvényeihez, a szent geométria rendjéhez és szerkezetéhez, a tiszta szívén keresztül. A 2024-es év még több felismerést, még több struktúrát és még több tisztánlátást hoz. A kapcsolatokban, az életben, az élethelyzetekben világosságot fog hozni a test és a csakrák rendszerében. A szakrális geométria telepítése és aktiválása a Földbolygón a természettel való fokozott kapcsolatot hozza, és természetesen az óceánokkal való fokozott kapcsolatot és a víz elemmel való holisztikus kapcsolatot. Ennek köszönhetően a DNS-ed még gyorsabban fog gyógyulni és regenerálódni, mint korábban. Testetek lehetőséget kap a megfiatalodásra és erősebb egészségre. Meg kell tisztítani és el kell engedni a negatív problémákat. Szükséges, hogy a szívetekkel érezzetek és cselekedjetek. Vissza kell térni ahhoz, ami az ember, egy tiszta, szerető és örömteli lény. Visszatértek a legfelsőbb rendhez. Visszatértek az eredethez. Az előre vezető utatok és a tudatosság magasabb dimenzióiba vezető út megállíthatatlan. Legyetek tagjai a kozmikus családoknak és világaiknak, ahol pozitív rend, tiszta struktúra és a legtermészetesebb lényegük szeretetteljes tudatossága uralkodik. Mi lépésről lépésre kísérünk benneteket.
kísérünk benneteket, és örülünk minden egyes sikereteknek. Boldog és örömteli 2024-et kívánunk nektek. Áldjuk utatokat, áldjuk emberi életeteket, áldjuk bolygótokat. Béke veletek, béke velünk, plejádi társaitok. Egy általunk megáldott fénymegerősítést hoztunk nektek, hogy segítsünk nektek csatlakozni ahhoz a szent aláíráshoz, ami visszatért a bolygótokra, és ami összeköt benneteket az univerzum szent aláírásával. Megerősítés. Mondjátok hangosan 3-szor egymás után. Tökéletesen össze vagyok kötve a kozmosz szent aláírásával. Abszolút kapcsolatban vagyok a kozmosz tudásával és bölcsességével. A szívem összeköt engem mindennel, ami tele van fénnyel és szeretettel. Tökéletesen össze vagyok kötve a kozmos szent aláírásával. Abszolút kapcsolatban vagyok a kozmos tudásával és bölcsességével. A szívem összeköt engem mindennel, ami tele van fénnyel és szeretettel. Tökéletesen össze vagyok kötve a kozmosz szent aláírásával. Abszolút kapcsolatban vagyok a kozmosz tudásával és bölcsességével. A szívem összeköt engem mindennel, ami tele van fénnyel és szeretettel.